Szevasztok, motorosok! A kaland itt van a szomszédban. Ez akár egy jelmondat is lehetne, de én most nem erre gondoltam, hanem inkább ennek a mondatnak a mélyebb értelmére. Vagyis arra, hogy érdekes és kalandos dolgokat már akár itt a közvetlen közelünkben is találhatunk, nem kell feltétlenül a világ másik felére utaznunk érte. Most ebből mutatok nektek egy ízelítőt. Na, hát meg is érkeztünk a tett helyszínére. Mert hogy erről a kis vonatról lenne szó. Na hát akkor kezdjük az elején. Hol is vagyunk? Budafokon vagyunk, Budafok központjától nem messze. Ahogy látjátok, ez egy volt iparvágány, amire ez a kis vonat föl van téve sínre, és itt mögötte van még néhány vagon is betárazva. Budafokon iparvágány? Nos, ez egy jogos kérdés, de valóban létezik, mert ez itt pont egy ilyen. Természetesen ez a régmúltból maradt itt, ez már használaton kívüli. És milyen iparnak a vágánya lehet ez? Hát a válasz az trükkös, mert hogy itt borászat van. Ugye, mert Budafok a borászatáról híres. Itt állok a Duna partjától nem messze, mindössze a vasút, és kint a 6-os út választ el tőle. Itt lenne az iparvágánynak a maradványa, ahol a kis vonat áll, és itt pedig már kezdődik a sziklafal, körülbelül azon a részen, amibe a borospincék voltak bevágva. Itt a környékén egyébként rengeteg borászat, pezsgőgyár és még egy borászati iskola is található, körülbelül abba az irányba, ahol Budafok központja is található. A bor tárolására használt pincerendszer rendkívül kiterjedt, 50-100 vagy talán még több kilométer hosszú, erről pontos adataim nincsenek, de hatalmas kiterjedésű. Ennek egy része olyan, hogy nem csak befelé a hegybe tart, hanem ide kifelé is kivezették ehhez az iparvágányhoz, hogy itt tudják bepakolni a bort a megfelelő vasúti kocsiba. Az itt látható boltívek mind-mind valamely pincének ide a rakodóparthoz vezető kijárata, hát ami értelemszerűen itt el lett tömedékelve, hiszen nem használták ezeket már több 10 év óta. Itt a rakodófal legvégén azonban mégiscsak van egy kijárat, amit nem tömedékeltek el, hanem csak egy ajtóval van elzárva. Szabad szemmel nem látok semmit, de azért megpróbálok egy fényképet készíteni, hát ha a kamera lát benn valamit. Úgy látom, hogy néhány ott felejtett kacaton, limlomon kívül más nem nagyon maradt ebben a járatban. Na de akkor térjünk át a kis vonatra, mert végül is ezért jöttünk, ez a mai túrának a célja. A mozdony ebben a jelenlegi állapotában már egyfajta felújításon, egy kis javításon, egy kis renováláson esett át. Eredeti idekerülési állapotában nem így nézett ki. Erről korábbról van egy-két fényképem egyébként, ide be is csatolom a videóban. Kb. 3 éve került ide a mozdony, a képeken látható, igen, romos, rozoga, rozsdás állapotban, és rendkívül hiányos állapotban is. Nagyon kevés információt sikerült felkutatnom az internetről, de itt a helyi médiában sem túl sok minden jelent meg róla. Annyit lehet tudni, hogy valamelyik cukorgyárnak volt ez a telephelyi tolató mozdonja, amelyet nyilván a forgalomból való kivonás után egy ideig az enyészetnek hagytak, majd lelkes vonatbarátok megpróbálták megmenteni a jövő számára. A mozdony közterületen áll, így az bárki megtekintheti, teljesen körbejárható, megszemlézhető. Úgy tudom, hogy itt a felújítást követően egyfajta ilyen szabadtéri skanzen jelleggel, bemutató jelleggel maradnának itt ezek a szerelvények és mozdonyok további megtekintés céljából. Mozdony mellett áll még itt 3 vagon, egy ilyen szabad platós, egy tartály, meg hátul egy zárt felépítményű vagon. Mindegyik már valamiféle, illetve a hátsó 2 valamiféle felújításon esett át, minimum egy festést kapott. Ez az elülső, ez még borzasztó romos, rozsdás állapotban van, feltalálási állapotban. Hát erre még sok munka vár, mire
ez bemutatható, szép állapotúvá tudják varázsolni. A mozdony kapott egy szép fekete festést, és reméljük, hogy a festék alatt is legalább többé-kevésbé a rozsdát eltávolították, hogy minél tartósabb maradjon ez az állapot. Itt a hajtókarok, hajtórudak egy aranyozott színű festést kaptak a régi fehér vagy szürke helyére. Hát szerintem nagyon impozánsra sikeredett, úgyhogy a látványelemek már rendben vannak. Persze nem 100%-os állapotú a mozdonyunk, hiszen itt is csövek mennek szanaszét, minden bizonnyal mentek valahova. Ez is itt valaminek a fölerősítő konzolja, ami hiányzik, egy cső az el lett vágva. Az ablakok szimbolikusan polikarbonát lemezekkel lettek kipótolva, és szépen nyithatóak, zárhatóak is. Sajnos a szemét az elég sok még mindig ezen a környéken, pedig itt már többször volt nagy takarítás, pont amiatt, hogy a mozdony egy kellően szép környezetbe kerüljön. A másik oldala is természetesen ki lett festve a mozdonynak, hiszen nem csak egy oldalról lehet nézegetni, hanem körbe mindenhonnan. A belseje is sajnos nagyon hiányos állapotban van, műszerek, kezelőszervek végig le vannak szerelve, és itt a képek tanulsága szerint valaki még be is költözött ide. Sajnos, amíg őrzés-védelem nélkül maradnak ilyen ipari jellegű műemlékek, addig nagyon könnyen az enyészet áldozataivá válhatnak, még a karbantartás felújítás ellenére is. Bízzunk a lelkes vasutasokban, folytatják ezt a nagyon szép munkát, és megmentenek egy újabb mozdonyt az enyészettől, hogy mindenki a saját szemével nézhesse meg ezeket a régmúlt koroknak a műszaki csemegéit. Mindenképpen dicséretet érdemelnek ezek az emberek, akik pénzt, időt, energiát nem kimélve próbálják menteni a régmúltnak a hagyatékait. Ha te is lelkes vonatbarát vagy, és többet tudsz erről a kis mozdonyról, ami ide került Budafokra, itt a komment szekcióban egy pár információt közreadhatnál róla, mindannyiunk nagy örömére. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot, és további hasonló videókért iratkozz föl a csatornámra. Jó túrázást, jó kutakodást kívánok mindenkinek hasonló témájú videók anyagához. Sziasztok!